Sziasztok! Ketten fogunk ma videózni, Kodi barátommal, aki más néven Erik. Sziasztok! És Márióval, aki más néven Darkso. Úgy bizony. Sziasztok! Na. És persze itt van Sank, ugye, aki mondta. Hát őt meg természetesen Sonyira hívják. De szerintem ki lehetett ezt olvasni. Innen már van pénz. Szerintem innentől már van. Ez egy Empirecraft 1.5.2-es Survivor szervere. A server 2-es. Hoppácska, itt jó szép. Nem hiszem amúgy, hogy... Nem, még itt nincs, nem lehet tévézni. Csontit, töljétek a csontit. Csapkodni se lehet, ahogy látom. Majd csak egész onnan kezdődik az a hegy. Tölöm a csontit. Már van is egy csontunk. Az sose baj. Én átmegyek. Most van 55, akkor 16. Mikor lesz vége? Hogy 16-5? Kb. De szerintem, nem tudom. Később is vége lehet 12 ennek. perc körülbelül. Hú vagytok, ja? Ott. Szerintem kezdjünk el vándorolni. Várj, van PvP, csapjál meg. Van. Oh, bocs. Oké, van. Bocs. Na, szerintem Nem baj, vándoroljunk mindegy. eleinte. Szegény Máriót is Szerintem várjuk. is. Már lehet ütni is, nem? Oda én Én felnézek. mondom, hogy lehet. Én oda felnézek. Áú! Hé, vigyázz, Csonti. Kiütöttem ezt. Én nem voltam. Nem voltam. Oké. Gyertek erre, én oda felnézek abba valamit. Úgy, mi van? Nem lehet Hol vagytok? Ide fel akkor. Nagyjából úgy olyan 12 perc jó lesz, olyan, majd 16-5-kor szólok, és akkor majd mondom, hogy akkor majd lassan. Nekem tök mindegy, hogy hány perces videó. Én csak ugrálok most fel. De ezt nem most kéne megbeszélni. Nézőknek nem fog tetszeni. Hát az ott meg mi arák? Nem tudom. This is a protected zone. Itt Utána valaki a felbeszédét, de hogyha a Szurvi város építette, az biztos kreatív. Mário, te mit keresel ott? Meg jól vagytok. Mi itt vagyunk? Hol? vagytok? Itt, menj oda fel a vízhez. Egy kicsi ház van Itt a vagyunk. tetején. Figyelj, Sanyika, ott a Mário annál a vízes üténél, ahol jön le a víz. De én nem látlak. Itt vagyunk Tényleg a ott van. kaktusz a levegőbe. Megyek oda. Menjünk oda, mert ez le van védve. Látom, nem látok senkit. Na várjál, megyek oda. Ja, meg vagytok, szevasztok. Szia. Hogy kerültél oda? Eljöttem itt egyenesen, nem követtelek. Jó, itt már lehet csapkodni, úgy látom. Hát mióta lehet csapkodni? Oh! De nem, de... Várj, gyere, menj oda azok a fák alá, légy szíves, menj oda. Itt Próbálom sem lehet kicsapni. csapkodni. Már ott le van, én is ezt, már ott le van protektelve. Kéne valami Itt egy kajak. csomó le van protektelve. Amúgy itt lehet izével szerintetek máshova, hogy hívják van? Gyertek, De Nem. szerintem mindjárt lehet meg. amúgy, de inkább gyertek, mert itt még nem kéne. Egy teljesen érintetlen részre el kéne várni. Igen, én is ezt mondom, hogy el kéne menni itt egyenesen a francba. Várjatok, megyek. Én nem bírok futni, az a baj. Aj, Azt hittem, hogy fog. amúgy kéne csinálni valami jó kis csapdát, amivel beleesnek a szerencsétlen emberek és meghalnak a zuhanásba. Nem is ezt csináltunk ilyen tónosat. Vagyis nem én csináltam, hanem az előző szeró. Meg egy párszor, amikor Szúrvival aztán engem is megszivattak. De hát ki. Szerintetek meddig fogunk menni? Hát a jelen körülmények. Várj, inkább képzeljétek rá, 3 de percig biztos fogunk egyenesen. Fogadtam már jó. Mert elvesztettem, hogy hol vagytok. TP acap, gyere. Nincs ott kaját? Kaját. Én is érzek. Itt nagyon gyorsan lemegy ez izé, észrevettétek? Hát mivel futottuk? Menjünk. Lehet, de nem, akkor sem megy ilyen gyorsan. Szerintem akkor sem megy ilyen gyorsan. Egy igazi realisztikus Minecraft az lenne, hogy hoznák most magamnak ide igazi kaját. Megenném, föltöltődne a HP-n. És amíg éhes nem leszek, addig le nem. Az lenne az igazi realisztikus. Van benne valami. Az tök komoly lenne, minden percben itt lenne mellettem egy csomó kaját. Szíves megyek. Cső. Megyek oda hozzá. Állatok vannak itt? Jéghokizunk? Nem tudom, nem találtam még állatot. Szét lehet szedni a házat szerintem. Persze, már. Hát, hogyha nincsen lehómolva, vagyis lehómolva. Levédve. Szerintem amúgy nem lehet levédeni, de lehet, hogy De lehet. le lehet. De le lehet, mert az imént is volt egy olyan hely, hogy protected, Na, separate. én tudok levédeni, szóval. Ja, én vagyok én. A ládát az a baj, hogy nem lehet ki.
Most akkor szétszedjük ennek a gyereknek az Ajtót azt isztét. szedjétek szét, jaj. Az ajtót nem hiszem, hogy szétbírod szedni, nézd meg. Volt egy szerver, amikor elsőnek, hogy hívják ott, azt nem lehet az ajtót. Ahol Mondtam. elsőnek találtunk lovakat, vagyis én, és a szomszédnak ott volt egy csomó ló, de neki spawnolt szinte a legtöbb, és egyfolytában toltuk el a lovakat, és annyit baszakodtunk velük. És akkor meg amikor én voltam a lótenyésztő, adtam el a lovakat. Dzsungel, gyerekek! Mi az? Tudom, balra dzsungel van. Menjünk már. Dzsungelezünk gyerekek. Nem, szerintem ő építette. Én megyek át a vízen, az kész. Én is megyek utána, de én meg fogom Figyeld, itt egy barlang alattunk, ide lejövünk. barlang. Aha, gyere utánam. Meg Vissza akarunk fogom. mi oda? Nem megyek le. Ja, van levegő, óvatosan gyertek. Kiszedték, mert szerintem már sokan rájöttek, hogy ez itt van. Tupi! Víz van, többször. De csak óvatosan. Kaját kéne először keresni, nem gondoljátok? Gyertek. Már rájött. Azt. És De többet. hol mentetek? Gyertek már, ugorjatok le ide. Gyere már vissza fő. Hát én már meddig? Basznak. Itt egy zombi mögöttem. Na is innen. Gyere már vissza, na. Várjatok meg, várjatok. Tépézek rá, fiam. Tépéz, nekem mindegy. Tépéz, fogadjál. Hát, hogy már egyszer engedélyezem, akkor már menni. Akkor már használjuk ki a lehetőséget. Ott egy kapu a nedőrbe. Hagyd ott, hagyjad békén. Jó, várj. Szerint- Mibe mentem én belőle? Lehet, hogy Miből? őt jobban túlélnénk. De lehet, hogy nem. Csontik. Akkor errefele még nem nagyon járt senki. Hogyha még ezek még csak most kezdenek el égni. Most veszem észre, amúgy, hogyha nyomsz egy X-et, akkor nagyjából látod, hogy hol milyen építmény van. Jakajak. Azt... Na jó, én haladok egyenesen a dzsungel felé. Igen, amúgy lehet látni, de nem tudom, hogy hol vagytok már megint. Mindjárt megnézek. Jó, majd tépézzünk, itt el, és aki talál magának jó helyet, az majd... Ja, szívesen. Becsapjuk a Reaper-t. Én is keresgélek, és akkor majd tépézünk. Úgy, de be kéne szökni, nem búza. Nem lehet leugrálni. Ugrálás Anyu. lett. Jó Istenem, ez itt egy csapda, vagy mi? Emberek, valaki nagyon szeret a földdel építeni. Találtam egy sivatagot. Ő, azt látom én is a mapon, van itt a mocsár is, amerre Én is most... találtam sivatagot, és ott egy faszaházikó. Nem ez. Nem. Ott az. Ó, szerintem építetek, mert én meg tudok halni éjségben. Nem halsz meg. Hardcore-ba halnál meg éhen. Hát, és itt nem hiszem, és itt nem lehet meghalni. Nem, éhen nem bírsz meghalni semmilyen szervere. Kivéve, hogyha úgy be van botolva. Botolva, modolva. 100%-ban meg. Itt a tászkó. Így van kiírva. Nem bírok meghalni, ez komoly. Tászkó. Én ezt nem tudtam. Mit tudom, én szerintem hülyeséget. Figyelj! Cső, Geruke 12, elköltöztünk a csajomhoz, majd keres. Írta az egyik, nem tudom ki itt a táblán. Mit írt? Hogy Cső, Geruke 12, elköltöztünk a csajomhoz, majd keres. Lol. Aki Minecraftba csajozik, az már tényleg béna. Mi olyan van, mennyi csajoztunk? Szerintem ez már kevésbé. Hülyeség, mint nem? rossz. Szerintem hülyeség Micsoda? Szerintem is amúgy. csajozni Minecraftba. Találtam valami Hogy néz ki? pokoli. Azt se tudod, hogy néz ki, ki tudja, hogy milyen csúnya. Hülye Creeper! Találtunk egy-kettő kurva jó csajt. Jó van, oké, azt tudom, akivel a Roli is izélt, nem? Ja, mind a ketten. 17 éves volt a csaj? Nem. Nem, 14-ek. Szia Pókica, te nem bántasz engem, és én se téged. Találtam havas helyet. Én is találtam havas helyet. De szerintem mi ugyanott járunk, csak nem vagyunk közel egymáshoz. Szerintem is. Hát ugyanúgy, akkor meg ugyanakkor mondott havas hely, amikor én is pont havas. Ja. Mindjárt fogok, szedek szét egy házat, és akkor csónakkal elmegyek. Új, hajózni. van a... Hozd meg. Ne. Mi van? Szívtam gyerekek, hát. Most onnan jöttünk akkor? Ide? Aki. Visszamentél a spawnra, vagy mi? Megtámadott egy kurva pók! Gyerekek, meg fog dögleni. Szaladj el tőle. Figyelj, ide van írva a gyereknek.
Egyipte csapat, termelő szövetkezet, Ninjago! Meghaltam. Azt én nem tudom nézni. Tépézetek rám találtam jó helyet, mindjárt fogok tépézetek. Én maradok itt, ahol én most vagyok, és Ott megmegyek. pedig meg akartalak titeket hivatni. El akartam menni a Netherbe. Akkor nem ismer TP. De hogy nem? Adjunk annyiba. Akkor én most rátépézek Márióra. Léci, fogadd el. Oké, mester. Várjál, teleportálás 3 másod. Na, most fogadd el. El van. Én sem fogadtalak már egyszer. Na jó van. Én is tépezek akkor Márióra. Na, az érintetlen rész Mário. Csirkő, hát jó, elrébb összisztött már egyből van. Csirkő, da. Figyelj, csirkő, da. Tépezek rád, Mario. Uff, ne Nincs tépjék. ilyen játékos, egy Dark Soul. Hogy ne lenne. Jó, csak ja, hogy kell a neve. Ja, azt hittem, hogy azt írja, hogy nincs ilyen játék. Jó, akkor jól írtam. Nem Keresni tudom, kéne egy tengert Mário. Fogad már el, már. Bocsi, Sanyi, bocsi. Fogad már el. Azt, hogyha megyünk itt egyenesen. Fogad már el, Mário. Mário, gyere, kövess, erre menjünk. Fogadjátok már el! Várjál. Hát de hányszor tépézek el? Várjál. Na, tessék. De nem tudom, minek kell ennyiszer CP-zni. Hát nem Annyira tudom, egy. egy. Muszáj tépézni. Lehet, hogy szerzek most. Azért, mert barkácsok közben. Megütött Az tele? enyém. Az enyém, nem a tiéd, nem. Ó, azért miért szét kell szedni? Ki lehet ütni? Ki lehet ütni? Ki, de hát nem. Leizértek is. I am a big troll. Szerzek vetélmagot, hogy majd tudjunk vetni. Azt jó teszed. Már van 4 darab. Ugrálom le a gyereknek. De szerintetek lehet pénzt küldeni? Szerintem lehet. Minden alapszerveren lehet. Nem hiszem. De van monájám, szóval lehet. Igen, mennyi van? 500 alap. Money. Aha. 500 dolcsi. Ó, gyerekek, de fasz. Ó, Mário, gyere erre, gyere erre. Itt vagyok, itt vagyok. Én megyek itt előre egyenesen. Hát de nézd már, mit találtam, hát nézd már, milyen szép. Mit kukáztál? Nem árad, ne az én kövemet vedd már föl. Bocsi, nem én voltam. Á, Van nem. egy fákjám is. Szép, mi? Szerintem se te voltál. Ez a zombi se te vagy. Ó, bazd meg! 2 HP-m van, 1 és fél magyarul. Itt milyen szép életközösség Nem van. adott húst, Na takarodjál el, ez az én húsom volt. nekem meg nem adott. Menj a francba, leváglak mindjárt a csákánnyal. Ó, ez itt mi? Mário, gyere már be! Gyere! Bánya, bánya, bánya! Igazi megépített bánya. Én nem megyek oda. De nézd már, hát te kis szígyöntelen! Na ezt akartam mondani, hogy itt szép tiszta. Te is. Annyika nem jössz ide? Amely most keresek egy tengert, és majd csónakázok egyet. Majd TP-zek rá, hogy találtál valami jó helyet, jó? Oh yeah! Fuck you, bitch! Itt is van egy netőrkap. Hát szerintem az első rész elég bénár sikeredett, hogy mit nem mondják. De a baromkodás meg volt benne. Hát az meg, amiket. Hát Köszönjük, akkor szerintem akkor itt az első résznek vége is. vége is. Köszönjük, hogy néztetek. Szerintem majd csak akkor legyen következő, hogyha megtaláltuk, hogy hol lakunk. Vagy nem. Egyetértek. Ezzel még vagy 3 részt Szerintem most tudjátok? indul is a rögtön a második rész. Na jó van, sziasztok, Thanks for köszönjük, hogy watching. néztek minket.